tavaly nyílt meg az Arena Plázában az első Sztály Republika, akkor azt mondtad, hogy ez egy álom megvalósulása. Ez most egy álom folytatása? Hát igen, gyakorlatilag már az első álomban benne volt az, hogy ebben van egy olyan lehetőség, hogy ez több volt legyen, hiszen azt gondoljuk, hogy ez egy olyan ötlet, ami arról szól, hogy bárhol a közelben legyen egy olyan Sztály Republika, ahova be tudsz menni, és ahol egy 5 percet, 10 percet, 20 percet, fél órát, amennyi időd van, kényelmesen, kellemesen, jó kedvben el tudsz tölteni, és olyan dolgok akadnak a kezed ügyébe, amikből kincseket találhatsz. Olyan környezetben, ami nőies, ami romantikus, ami szexi, ami vintage, amiben olyan emberek fogadnak, akik úgy szólnak hozzád, hogy élmény a vásárlás és nem egy stressz. Úgyhogy ez motoszkált a fejünkben, és az pedig egy óriási, hát hogy is mondjam, csak egy óriási dolog, hogy ez gyakorlatilag fél éven belül létrejöhetett, hogy olyan sikere volt az arénában, olyan sikere van az arénában az első Sztály Republika voltnak, hogy mindenképpen azt gondoltuk, hogy akkor a város másik részén is csináljunk egyet, hogy akik itt járnak, kelnek, vagy esetleg vidékről érkeznek vonattal, azok szintén itt is meg tudjanak állni, és tudjanak egy kicsit itt jól lenni, és tudjanak olyan dolgokat találni, amiket utána örömmel és boldogan viselnek. Milyen tapasztalatokkal gazdagodtál az első bolt megnyitása kapcsán, esetleg olyanokkal, amit föl tudtál itt is már használni? Hát figyelj ide, persze, tehát a kiskereskedelme az egy olyan dolog, ami egy elképesztő szakma, és ezt ugye mi tanuljuk a Barbie-val, az üzlettársammal. Persze van egy csomó olyan okos tapasztalt barátunk, aki ebben segít, viszont hát természetesen az első boltban egy csomó olyan dolgot megtanultunk, amit itt most már ebben a második Sztály Republikában másképp csinálunk, akár a ruháknak a prezentálását, amellett, hogy ugye az alakformákra címkézzük fel az egyes darabokat. Nagyon fontosnak tartottuk, és láttuk, hogy a vevők is nagyon fontosnak tartják azt, hogy témakör szerint, méret szerint is csoportosítva legyenek, hiszen valaki nem feltétlenül szeretne 3000 ruhát végignézni, még akkor is, hogyha nagyon izgalmas mindegyik, hanem sokkal jobb, hogyha célra törően úgy vannak ezek a dolgok kirakva, hogy tényleg mindenkinek segítse és könnyítse a vásárlását, ugyanúgy, hogy az információk, az eladók és minden. Ennek a boltnak az a neve, hogy Sztály Republika, azaz stílus köztársaság. Igen. Miért ez a név? Hát azért, mert mi hiszünk a demokráciában, hiszünk abban, hogy ez egy demokratikus köztársaság, ez egy olyan stílus köztársaság, ahol lehetőség szerint mindenki szabad, és mindenki jókedvű, és mindenki örül a sokszínűségnek, a ruhák, a személyiségek, a karakterek sokszínűségének, és ezt itt meg is élheti. Tehát mi azt szeretnénk, hogy mindenki, aki ennek a köztársaságnak az állampolgára, az lehetőség szerint a legnagyobb szabadsággal kezelni saját magát, és öltözködne, és a legnagyobb örömét lenni benne. Mert a nők már nagyon sokat kaptak tőled minden szempontból, tanácsok tekintetében, mindenféle téren. Nem tervezett, hogy esetleg a férfiaknak is segítesz? Ugye beszéltünk egy álomról, nagyon sok álmunk van még, úgyhogy mindig elő fogunk rukkolni valami újdonsággal. Természetesen egyre több úriember keres meg minket azzal, hogy és nekik mit tudunk tanácsolni. Egyébként a Lakatos Márk Szalomban abszolút foglalkozunk férfiaknak szóló tanácsadással is, akár vőlegényeknek, akár üzletembereknek, akár bármilyen korú és beosztású férfiaknak is, de természetesen azon is gondolkodunk, hogy mi az, amiben még szélesebb körben elérhetnénk az urakat is.